Még soha nem értek el olyan alacsony eredményt a magyar diákok a matematika PISA teszteken, mint tavaly, és olvasás szövegértésből is csak 2015-ben volt hasonlóan gyenge a pontszám. Természettudományos területen viszont javítani tudtak a magyar diákok. A Covid-járvány után szinte az összes OECD ország eredménye jelentős romlás mutat. A legjobban az ázsiai diákok teljesítettek, az eminens Szingapúr, Makaót, Tajvánt, Hongkongot, Japánt és Dél-Koreát megelőzve. A top 10-be még Észtország, Svájc, Kanada és Hollandia fért be. A 15 éves diákok körében végzett 2022-es PISA tesztek a Nemzetközi Tanulói Felmérési Program 2000-es indulása óta a résztvevő 81 ország túlnyomó többségében példátlan romlást mutatnak a matematika, a szövegértés és a természettudományok terén. Kelet-közép-európai összevetésben Magyarország a középmezőnyben van az elért pontszámok alapján. Meglepő, hogy az oktatási mintaországnak tartott Izlandon, Norvégiában, sőt a korábbi PISA felmérések mintatanulója Finnországban is hatalmas a visszaesés.